feszül a húgyhólyag, megittam pár korsóval, beszaladok gyorsan egy nyilvános mosdóba. Az egyik fülkében egy gyürge épp a fostolja, másikon lábbal kopogok, kezemben nem mocskoljam. De azon is kikiált valaki, hogy bocs foglalt, mit csináljak a nadrágomban duzzadó ostorral? Oh, jól van, látom, van itt egy harmadik fülke, ami elsőre a tekintetem elkerülte. Ha foglalt, azt a kilincsnél a piros szín jelzi, ha zöld, azt jelenti, hogy szabad, mehetek vizelni. De ez a fülke valahogy piros, fehér és zöld egyben, benyitok és megpillantok két alakot öltönyben. A kurva istenit, ez az Orbán meg a Feri, az Orbán teli erőből a Feri faszát veri. Csak állok ott a lábam, mintha le lenne ragasztva, de ők rá se rántanak, nem úgy, mint a faszra. Orbán vert ki a Ferinek, Orbán vert ki a Ferinek, Orbán vert ki a Ferinek, Orbán gyere vert ki a Ferinek. Bírd még egy kicsi két Feri, bírd még egy kicsi két Feri, bírd még egy kicsi két Feri, bírd még egy kicsi két Feri. Nézek, most láttam, hogy itt állunk már százan, a százból 40 ember talpig narancssárgában, szóval a száznak a kétharmada talpig narancssárgában, a pénzét dobálja Orbánnak a nevét kántálva, szurkolnak neki, hogy juttassa el Ferit a csúcsra, de Orbán flesseli a szitut, csak az időt húzza, túrántja a fitymát, könnyek gyűlnek Feri szemében, de közben serényen gyűlik a lé kettejük zsebében, a bal oldalamon pirosban áll 6 darab nyugger, sírva kántálják, hogy Feri ne menjen, de Orbán akaratlanul is túl jól bánik a fasszal, jobb és bal oldal együtt készül a nagy pillanatra. A maradék 54 ember undorodva nézi, hogy mi a faszért vagyunk még itt, azt senki sem érti, de mégsem merjük elhagyni a mosdónk, mert csak a húgy és szarszakban érezzük magunk igazán otthon. Orbán vert ki a Ferinek, Orbán vert ki a Ferinek, Orbán vert ki a Ferinek, Orbán gyere vert ki a Ferinek. Bírd még egy kicsi két Feri, bírd még egy kicsi két Feri, bírd még egy kicsi két Feri, bírd még egy kicsi két Feri. Te mivel gondolod, hogy Ferinek van fitymája?